Játszol a napot elég összehozza kézőbe. Mai kérdése. Loffa csipta Imre. Küldje igen nepszül 12 SMS-ában, és naponta kisorsolom a töcsielségeiben eplás és étcsokoládés és klasszikus felé frosztolva. A Dudáros autóval a Szolahra Péterre. www.felifrosztolva. Heti elménye. A tartályos teautó a utánfutó a millió vonatolva a Bunderra. A millió felállásával. Havi elménye. A sebességvonató a Express Faster vonat a millió vonatolva. A millió felállásával. Továbbá a autóvonatató és zöld autóba elviszi a millió felállásával. Havi elménye. A tájjáítós a vonatolba hátra a millió felállásával. Naponta kisorsoló a kukás vonatolba a szállítóba a karukkál a trébe a millió voda felállásával. Millió papu.